Nem szeretnék egyetemre menni. Na fiam, mindjárt itt az érettségi. Eddig hagytuk, hogy lézeng, de most már ideje eldönteni, hogy mihez kezdenél az életeddel. Mi leszel végül, orvos vagy ügyvéd? Hát apa, azon gondolkodtam, hogy egyik se. Aha, értem. De mégis melyik egyetemre szeretnél menni? Nem szeretnék egyetemre menni. Az, hogy nem mész egyetemre. Ezért dolgoztunk anyáddal, hogy te csak úgy dönts, hogy nem mész egyetemre. Mihez akarsz akkor kezdeni? Szakmát szeretnék tanulni. Ne rögtessél. Szeretem a kézzelfogható dolgokat. Olyan munkát, aminek látom az eredményét. Örülnél neki, hogyha most tanulok 5 évig, semmi tapasztalatom nem lesz, és olyan munkám lenne, amit utálok? Legalább lenne egy komoly munkád. De apa, ezek a szakmák már jobban fizetnek, mint sok irodai állás. Mindenki mondja, hogy nincs már jó szakember, hogy mindegyik elmegy külföldre. Szükség van rájuk, és megfizetik őket. Jól van, fiam, ezt én megbeszéljük anyáddal, de az biztos, hogy dolgozni fogsz mellette. Persze, bőven lesz időm dolgozni, ne aggódj. És hol lehet ilyet tanulni? Van egy felnőtt képző, Hidrának hívják, oda szeretnék menni. Rendben, fiam. Van egy célod és kiállsz mellette, büszke vagyok rád. De ha belekezdesz, akkor csináld végig rendesen.